Na sziasztok, itt az első részt, elnézést, hogy nem köszöntem el, de itt a folytatás, ezt direkt így vettem fel. Nem tudok mit csinálni. Kinek tetszik, kinek? Nem. Na akkor mit mutassak meg? Akkor újra erőpoti, de nem erőpotizunk, semmi erőpoti. Na, bocsánat, a telefonom cseszekelődött. Na, jól kezdjük a videót. Ugye akkor az erőpotit azt be tudtuk bugoltatni. Jó? Bugoltatni, bug, nem tudom, hogy kell ezt amúgy mondani. Menjünk. És ez véletlen. Mondom, legalább csak hadd menjek ki. Hát öcsém, de miért már? Ez tök véletlen. Na, ezek a lakók most miért vannak? A háttérzajokért is elnézést. Hát akkor szerintem... Ja, és megmutatnám az OP-almát, de ez annyira csalás már, vagy fogjuk fel annak. Jemes kedvéért. Nem mint a csokis sütítől betérne. Hát... Értem, most értem, miért nem tudok ugrálni. Team. Ezt jól csináltam, most gazdag, aki ott volt, vagy mi a... Nem tudom ki voltam úgy. A hadús, nem tudom milyen nem aztán, de nem akarom most. Nem tudom, az ugrálásokkal bajok vannak. Most hirtelen. De most miért kell ilyeneket csinálni? Puff. XP potion. Igen, gyorsan így végig futtok. Jó esetben senkik nincsenek. És oda, itt. Azt a rohadt, ez kegyetlen volt. Na mindegy, rohadtul nem tudom ezen hol vannak ám a cuccok. Menj már! Cucctalan vagyok. Legyen minden. És legyen ez. Ja, amúgy
Ki a rákad meg? De szar vagy! Istenem! Balfasz! Milyen szar vagy? Ugyan. De mindegy, amúgy van nektek, ezt ajánlom, hogy ha sok pénzetek van, meg ilyenek. Nincs pénze. Na. Jó, de kancsal vagy. Amúgy én is az voltam. Menjünk. Hova? Fogalmam nincs. Majd én! Mondom, majd én! Szóval csináltam. Mennyit kaptam tőled? 24-et. Azt a pista! Na jó, mit mutassak meg? Azt a szerencsétlen vagyok. Próbáljuk az enchantot. Akkor is, ha beleszakadunk, fogadjunk, videó végén fog sikerülni. Ezt annyira imádom, mikor így, hogy leállítom a videót, azt elköszönök, utána még hobbiból játszogatok, meg minden. Na, mindegy, fogadok, videó végén fog sikerülni. Na mindegy. Akkor én lettem volna a Super Limi, amint látjátok, a skinem, a kalapomba is bele van ám írva. Csak hülyén látszik, mert Super Limi, na mindegy, szárnyamba is, csak az meg belül van. Na, hogy mindegy, na, akkor én Super Limi 04 voltam, amit megtaláltok. Ha meg videózni szeretnétek, nyugodtan írjatok rám, hogy beleltek egy videóba, azt már indítom is, na sziasztok!